Ott a bogár, hopp. Cica nézi nagyon. Cica nézi nagyon a bogárt. Mi ez? Mi ez, Cica Mica? Mi ez, Cica Mica Mica? Jaj, de szép ott egy szívecske a talpán. Szevasz! Szia, Cicó! De szép cica vagy. Itt a hátsó lábán, ott van egy szívecske, de komoly, nem mondod. Nézd a bogarat. Nézd meg a bogarat. Szarvasbogár. Mondom, hogy szarvasbogár. Nézd meg a bogarat, Cicó. Ott van az a szar. Jól van, nyugi. Itt a szarvasbogár. Jaj, de szép. Au, van a hátamon. Szia! Na milyen szarvasbogár? Hogy tolsz? Nem eszük meg a szarvasbogarat. Ha? Mint a szívecske dóziján. Nem eszük meg egy szarvasbogarat. De komoly, azt a kurva. Fú, de durva. Szia! Jó. Várjál. Hallod? Ez csipám. Jaj! Nézzük? Jaj! Baszki. Menj már. Jó van, nyugi. Na, segítek a szarvasbogárnak ellepülni. Fölveszem. Jó nagy állat. Jó nagy disznó. Szia! Arra. Wow! Jó, arrébb megyek hozni, mert lehet, hogy el fog repülni. Wow, ez nagyon aktív, hallod? Wow, de komoly. Keresi a helyet, hogy ne repülne el, mindjárt fölveszem.